Ja, megy. Megy. Hát... Hogy miért én vagyok a főszereplő? Én vagyok az, aki nem jelentkezett, hanem meghívták. Ez az egyik. Hát én mondom az első monológot. Nem is értem, miért kell erről beszélni. Hát már én eszem a legtöbbet ebben az előadásban. Én konkrétan egy tüntetést hozok össze a beszédemmel. Hát, ennél többet szerintem nem is kell mondanom. Én tudok énekelni. Én is tudok énekelni. Ugye van az előadásban egy utolsó vacsora jelenet, ahol én ülök középen, én beszélek, ergo én vagyok Jézus. Engem többször is istenítenek az előadásban. Fölemelnek a fejük fölé. És egy történetnek ki lenne a főszereplője, hogyha nem Jézus? Egyébként nekem a Roli mondta. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Én a nyugdíjasokat is képviselem. Rólam szól a város. Nehogy már a fiatalok azt gondolják, hogy ez övéké a világ. Milyen hülye kérdés ez? Hát pontosan tudjátok, hogy én írtam a dalt, Boci. én csináltam a zenéjét, a darabnak a főjelenete az enyém. Király vagyok. Köszönöm. Enyém a leghosszabb monológ. Most sorolnom kell, de kérdezzétek meg a közönséget, hagyjatok már ezzel tényleg. Akkor eláruljuk, hogy ki az előadás főszereplője. Hát a Dömötör Bálint. Jaj, nincs, belenyúltam.